Mondd akkor Lehet? a szöveget, mondd. Még nem. Akkor most bemutatom az egyik úgynevezett kísérletet. Ez azt jelenti, hogy a gázt lehet önteni. Bemerítek. Öntöttem a gázt. Még egyszer. Tehát a szén-dioxid a maga a gáz, tehát önthető, tölthető. Érdekes. És akkor fizika. Jöjjön a buborék. Vegyen nyugodtan. Vegyen nyugodtan. Hát igen, ez az, kemény fizika.